Sziasztok! Rajzoljunk együtt karácsonyfát! Kezdjük a csillaggal. Kijelölöm az 5 csúcsát, majd ezeket összekötöm. A csillagból húzzunk 2 ferde vonalat, ezeknek a végeiből oldalra pár hullámvonalat húzzunk. Ezt ismételjük meg még 2-szer. Itt az utolsónál teljesen kössük össze a 2 ferde vonalunkat hullámokkal. Majd rajzoljuk meg középre a törzsét. Végül díszítsétek fel kedvetek szerint. Ne felejtsétek el kiszínezni! Készen is vagyunk. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!